kérek, nem tudom, hogy mi történt vele. Hall mindenki egyébként? Hangerő? Jó. Szerintem ez a maximum, amilyen hangon tudok beszélni. És akkor első körben én bemutatkoznék, még lesz ember, aki jön, de ők ismernek engem, aki pedig nem annak Talapos Dávid, én Lukács Nikolett vagyok. A Debreceni Egyetem Állam és Jogtudományi Karának a jogtörténeti tanszékén vagyok óraadó. 2010-ben végeztem a jogi karon, ezután pedig ügyvédjelölt voltam, majd elkezdtem a tanulmányomat a Marton Géza doktori iskolában. Ott a témám jogtörténeti, de egyáltalán nem kapcsolódik ehhez, és a kutatásaim alatt elkezdtem foglalkozni a jog és irodalom, bűn és irodalom kapcsolatával. Hát Oscar Wilde-dal való ismerettségem az olyan 12 éves koromra nyúlik vissza. Ekkor vettem meg az édesapám Jörg Rademachernek a könyvét, ezt a Magyar Könyvklub adta ki egyébként, és igazából innen datálható az, amikor elkezdtem vele foglalkozni. Aztán ez úgy évekig elsikkadt, és az egyetemi éveim alatt Kardos tanár úrnál írtam egy cikket a bűn és irodalom és Dóri Engeri arcképe kapcsán. És valahogy ez úgy újból előtört belőlem, és az odáig fajult, hogy az elmúlt 3 év alatt elkezdtem kutatni, nem csak az ő életét, hanem a 19. századnak, a viktoriánus kornak a kultúráját, társadalmát, és főként a homoszexuális szubkultúrát. És mivel jogász vagyok és jogtörténész, ezért a homoszexuális pereket is kutatom, valamint ez odáig fajult most már, hogy a Lármattan kiadó úgy néz ki, 2016-ban megjelenteti a könyvemet Oscar Wilde életéről és munkásságáról. Ugye azt is mondhatnánk, hogy ez az előadás igazából a könyvnek egy ilyen vázlata, de szerintem több annál, ugyanis azóta kutattam új dolgokat, amik nincsenek benne. És akkor én nem is kezdeném szerintem. Ez nem az én laptopom, úgyhogy... Igen, ezzel. Jó, csak ez nem az én laptopom, azért vagyok ennyire bamba. Az első diára én mindig az előadások szerkezetét szoktam felrakni, ez tényleg csak egy ilyen fél perces. Igazából az első körben ugye beszélnék, hogy ki is Oscar Wilde, majd az életművének és munkásságának az ismertetése következne 1895-ig. Miért 1895-ig, akik szeretik vagy olvasták, azok tudják, hogy ebben az évben ítélik őt el szodómia vagy homoszexualitás miatt, és ítélik 2 év fegyházbüntetésre. Úgyhogy itt meg is állna az előadás, és a görög homoszexualitás ismertetése következne. Erre azért van szükség, mert a viktoriánus kor a görög szerelemből, vagy ahogy ők nevezik, a Greek love, vagy urániai szerelemből merítette az esztétikáját, a filozófiáját, amely átkerült majd lesz az Oxford és a Cambridge-i tanulmányokba is, és igazából így szivárgott át az elit körökbe és az értelmiségi körökbe is. Ezt követően néhány szót muszáj ejteni a viktoriánus kori homoszexuális szubkultúráról, esztétikáról, irodalomról, és természetesen, mivel jogász vagyok, a jogi szabályozásról és néhány érdekes perről. Ezután pedig ugye következne a tragikus drámai rész, Oscar Wilde utolsó éveinek, bebörtönzésének, elítélésének és halálának évei, 1895-től 1900-ig. És ami igazán érdekes, az az utolsó rész, hiszen nagyon sokan megállnak Wilde halálánál. És amikor írtam a könyvemet, arra gondoltam, hogy ez miért van így. Minden könyv ott kimerül, hogy voltak könyvei, azokat megfilmesítették. Igen ám, de az ő alakja nem csak hogy filmeken, hanem képzőművészeti, irodalmi alkotásokon egyaránt visszaköszön ránk, sőt zeneművekben is. Nem csak európai, hanem magyar szinten, úgyhogy úgy gondoltam, hogy ezzel zárnám az előadást, és a könyvemet is ezzel zártam. Hát akkor először is, hogy kicsoda ő. Nagyon sokféle megítélés, illetve nagyon sokféle meghatározás létezik. Annyi bizonyos, hogy egy író, költő és reformer volt, drámáktól kezdve meséket, novellákat, esszéket, kritikákat is írt, majd röviden lesz ismertetve a munkássága, de az biztos, hogy ő volt a 19. század legvitatottabb embere. Pozőr, személyiség, azért nevezem így, mert ő valóban egy igazi személyiség volt, akit megelőztek a munkái. Ugye sok író meg művész úgy van, hogy ír valamit, vagy megjelentett valamit, és akkor ezzel lesz híres.
Igazából Oscar Wilde egy verses kötetet jelentett meg néhány előadást tart, amikor híres lesz. Tehát annyira jelentős munkát nem tesz le az asztalra, úgy mondhatnánk. Mégis elbűvölő társasági ember, egy rendkívüli személyiség. Életművész, és ahogy mondtam, egy sokoldalú ember. Itt lent látható a Dublini önkormányzatnak a táblája, amit az ő szülőházán helyeznek el, és 3 szót írnak rá. Egy költő, drámaíró is javít, ugye ez a társasági ember, vagy szellemes ember. És nagyon jól kifejezték ezt, hogy ő neki valóban ez volt a lényege. Néhány híres írót írtam fel itt, ugye, akik a témába kutatnak, ők jól ismerik az ő nevüket, de lehetett volna még 4 vagy 20 nevet ideírni, de őket emeltem ki. Azért, mert nem szabad elfelejteni, hogy ő amennyire pária volt az életében, ő egy homoszexuális ikonná válik fokozatosan évtizedek alatt a halála után, az olyan 20. század második felére. Saját maga szerint ő zseni volt, hát nem volt egy szerény ember. Amikor Amerikába megy előadó körútra, és megkérdezte tőle a vámos, hogy mit vámolna el, akkor csak annyit mondta, hogy a zsenialitását és semmi más. És igazából az unokája, a Merlin Holland az, aki én szerintem nagyon jól megfogalmazza a nagyapjának a személyiségét, azt mondja, hogy ő az ellentétek és a meglepetések embere. Ez abszolút így van. Szó lesz róla, de már most inkább elmondom, hogy ő egy protestáns. Tehát, hogyha a vallási részéről nézzük, nagyon érdekes, hogy élete utolsó napján katolikus híret élet. Kelta, tehát ír származású, mégis angolul ír, franciául pedig olyan szépen, hogy anyanyelvi szintűnek tekintik. És ugye itt van nekünk egy olyan férfi, aki megnősül és imádja a gyerekeit, mégis szereti a férfiakat is. Úgyhogy egy eléggé megosztó személyiséggel állunk szemben. Na de hát a szülők sem akárkik. Hát a nevét azt látjátok, hogy nem spóroltak a nevekkel. Oscar Flaherty Williams Wilde néven keresztelik meg. Dublinban születik 1854. október 16-án. Ebből ő azért szeretett letagadni. Volt 2-3 évet, ugye elcsalt ebből. Kicsit hiú volt az életkorára. Olyan volt, mint ahogy elmondta azok a színésznők, akik mindig 30 évesek, még 40 évesen is. És itt látható a szülőknek a portréi. Hát ők is érdekes személyiségek, róluk is lehetne egy előadást tartani. Jane Francesca Elgin, az édesanyja, egy író és költőnő, Speranza néven ír verses köteteket, illetve meséket gyűjt. Nagyon szépek az ír verses és mesés kötetei, amik megjelennek. Rajongott az ír folklórért, és egy nagyon harcias nő volt, egy igazi ilyen nacionalista nőszemély, akit még házasság előtt jól be is perelnek az angolok, mert részt vesz az ír felkelésben. Az édesapja Sir William Wilde, ő orvos volt, fülorgégész, ahogy ma mondanánk, de egyébként szemspecialista is volt. A Dublini szemészeti klinikát ő alapítja meg, és annyira híres, hogy mai napig tartanak szimpóziumokat az emlékére, de emellett szintén nagyon szereti az archeológiát, és imádja az ír történelmet, úgyhogy 13 kötete meg is jelenik ebből. És akkor itt jönnek a neves épületek. Az első a Marion Square együtt fent a bal felső sarokban. Ez Oscar Wilde-nek igazából nem a születési háza, mert nem itt születik, egyébként a gyermekévének a színtere. A szülők ugye látszik is, hogy szép környéken van, nagyon jó módú családról van szó. Hát az édesapja annyira híres orvos, hogy Gusztáv svéd királyt is ő kezeli, és ő volt Oscar Wilde keresztapja is egyébként. Úgyhogy megengedheti magunknak, hogy nagyon fényűző életet éljenek. De emellett nagyon támogatják a művészeteket, tehát aki Dublinban számít valamit, az a Várt családnál vendégeskedik. A mellette lévő képen igazából ezt általános iskolának fordíthatnánk, ez a Portrait Royal School, ahol látszik is, ugye, hogy ott van az a kis emléktábla, hogy ő itt tanult. Nem sok forrás van nekünk ebből az időből. Ami fennmaradt, egy élénk, jó eszű kisfiúként írja el Oscar Wilde-ot. Ez nyilván ezt segíti ahhoz, hogy eljusson további iskoláiba, hiszen nagyon jó tanulmányi eredménye volt. A Trinity College-ban tanul, ez Dublinnak igazából a leghíresebb egyetem, ahogy látszik itt ugyanez a mindkét kép a Trinity College-ot ábrázolja. Ez igazából egy főiskola egyetem, ahonnan lehet tovább menni más egyetemekre. Egyébként Wilde is így tesz majd. Olyan személyiségek járnak ide, mint George Bernard Shaw vagy Bram Stoker,
aki egyébként Vine nagyon jó barátja volt, és Shaw-val is egyébként jó kapcsolatot ápol, vagy a későbbi Nobel-díjas James Joyce. Ezekből az évekből már több forrásunk maradt meg, igazából ugyanazok. Sportból mindig kiveszi magát, nem igazán volt sportos alkat, igaz, hogy horgászni szeretett, de ennél több neki nem kellett. Édesapjával sokat horgáztak, egyébként Molytudán volt egy taviházuk. Körülbelül Churchillhez tudnám hasonlítani, hogy ő azt mondta, hogy no sport, az kell az élethez, hogy egészségesek legyünk, hát végül is a 96 évig élt. Szóval lehet benne valami. És Vágy is igazából a vitakörökben szerepel, meg a feltűnő ruháival hívja fel magára a figyelmet. Ebben az időben egyébként sokkal színesebben öltöznek az emberek, mint ma. Tehát a karmazsin-vöröstől ezeken a sárgákon át, meg a zöldekig mindenfélét magukra aggatnak. Na hát ő még erre is rátesz egy lapáttal, tehát sejmharisnya, bunda, ahogy kell. Majd látszani fog egy-két fotó ugye róla. Az előadás plakátján is látszott valamennyi, hogy ott is egy ilyen bundában fotózzák le. És igazából élete fordulópontja innen következik, ugyanis nagyon jó tanuló, ahogy említettem, és sikeresen ösztöndíjjal felvételt nyer az Oxfordi Egyetemre. Itt a szélső képen látható az évfolyamtársaival, középen pedig a Magdalen College látható. Ez ugye igazából egy kollégium, tehát úgy fordíthatnánk le, itt a tanulók ugye kollégiumokban laknak. Nagyon érdekes, hogy az unokája, illetve majd a dédunokája is itt fog tanulni. És a felső képen látható két érdekes figura, fenti képen Walter Pater, alatta pedig John Ruskin. Ez a két férfi azért nagyon jelentős, mert igazából ők White példaképei. És többek is annál. Walter Pater korának formálója, egy rendkívül jelentős irodalomkritikus, John Ruskin pedig egy nagyon jelentős művészettörténész volt, akit érdekel Horváth Nórának az Éos szárnyai című disszertációját nagyon tudom ajánlani. Nóra nagyon szépen bevezet és leírja azt, hogy mit jelent Páter ebben az időben. Igazából a görög szerelemből indul ki, amit majd kicsit ismertetni fogok, és ez szépen így beleilleszgeti a viktoriánus korba. Ruskin egy kicsit másfelől közelít. Igazából egy mondatból ott tudnám összefoglalni a különbséget, hogy Páter azt mondja, hogy nem szükséges az erkölcs és a moralitás ahhoz, hogy megtaláljuk az életünkben a szépséget, hiszen mi más lenne a cél, mint a szépség keresése, és azáltal a boldogságé. Ruskin meg azt mondja, hogy nem, tehát kell a moralitás és az erkölcs is ehhez. Egyébként Ruskin évekkel később tanítja majd Vájdot, ő a velencei és a reneszánsz kultúrát kutatja. Hogy mit tudunk Vájd Oxfordi éveiről, az is nagyon ellentmondásos. Szeretett lógni, tehát ami őt nem érdekelte, arra nem ment be. Úgyhogy nagyon fel is bosszantotta jó néhány tanárát, de a vizsgákon valahogy mindig 5-öst kapott. Tehát tipikusan az a jó eszű fiú volt, meg azért tanult is a szünetekben. És ugye ez az, ami megdöbbenti majd a tanárait is. Itt látható lent a Ravenna című költeménye, amivel elnyerte a legmagasabb Oxfordi díjat, a nyugdíjdíjat. Ez a díj nagy jelentős pénzösszeggel is jár, meg igazából alig szokták kiosztani. Az életet végül is abból meríti, hogy járt Olaszországban és Görögországban is. Nagyon sok utazást tette erre, kedvenc kultúrái ugye ezek voltak, majd lesz mindjárt egy dia, ahol velencei, illetve görög viseletben is látható lesz. Csak ugye a fegyelmezetlenség, amire utaltam, az a vizsgákról késünk, meg bosszantom a tanáraimat, vissza fog ütni, ugyanis bármennyire is jó tanuló, nem fog tanári kinevezést kapni. És erre azért lenne szüksége, mivel ugye ezt itt megakadt a gondolatmenetem a családdal kapcsolatban, édesapja meghalt. Az utolsó években már nem voltak ők olyan gazdagok, mint addig, ugyanis az édesapját egy botrányba keverték. Igazából egy Mary Tevers nevű betege volt az, aki megvádolja őt, hogy altatás közben igazából erőszakoskodik vele, de nem tudom szépen mondani. Nem ítélik, de pár fontra ítélik el igazából az édesapát, hiszik is, meg nem is a bírák a hölgynek az állításait. Mindegy, elég az ahhoz, hogy eléggé megtörik Sir William, inkább már a Molytura beli kunyhójában tölti az éveit és elhunyt. Valamint kihagytam azt is, hogy neki házasság előtt volt 3 gyereke, akik igazából törvénytelen gyerekek voltak, de nagyon jó kapcsolatban voltak a White családdal egyébként ezek a gyerekek, csak hogy ők is meghalnak. A 2 lány, ők egy tűzbaleset áldozatai lesznek, Henry Wilson pedig szintén elhunyt 1877-ben. És mivel nincsen, aki támogassa ezt a családot,
ezért Oscar Wilde-nak a kezébe venni az irányítást, ugyanis az édesanyjának súlyos hitelek nyögik, tehát igazából, ahogy mondani szoktuk, jogászként több a passzíva, mint az aktíva az örökségben. És ez okozza azt, hogy igen, csak szüksége van azokra az ösztöndíjakra, amiket ő kap. Ezért verseket kezd írni, meg cikkeket, esszéket jelentett meg újságokban, amik nagyon jól fognak jönni, hiszen innen kezdik el ismerni az ő nevét, és 1881-ben így adják ki első verses kötetét is. És akkor itt lesznek azok, amikre utaltam. Itt lesz szélen a velencei, középen pedig a görögviselet. És nagyon jól jön neki, ahogy mondtam, hogy verses kötetet jelentett meg, és cikkeket ír. És volt egy ilyen tingli-tangli angol opera, nem tudom máshogy mondani, amit Amerikában el kellett menni szponzorálni. És ez az esztétákról, dekadens irodalomra és művészetről szól. És ezek a bizonyos, ugye ma már menedzsereknek neveznénk őket, arra gondolnak, hogy kellene valaki, aki azért az amerikaiaknak ezt bevezeti. Hát ugye az amerikaiak azok kőkeményen még a vadnyugatban élnek, tehát úgy valahogy így szétneszedjék ott a társulatot, és megtalálják Wilde-ot ezzel. Felhívják, ugye elérik őt táviraton keresztül, és aláírnak vele egy egyikre szóló szerződést Amerikába, illetve Kanadába. Úgyhogy így következik az be, hogy 1882-ben Oscar Wilde Amerikában találja magát. Ez az amerikai körút, ez nagyon jól sikerül. A szélső kép itt lent Napóleon Szaroninak az egyik, a 18 darabos sorozatban, amit róla készít. Napóleon Szaroni, nem tudom, nálunk ki a leghíresebb fotós, Nánási Pál, vagy ki a leghíresebb, tehát körülbelül olyan magasságokban került elképzelni, tehát aki számít, az mindenki hozzá megy, mert egy különleges, tehát mindenféle szőrt, meg bőrt, üvegbúrákat, meg ilyesmiket rak be a termébe. Ugye a leghíresebb színészi a Sarah Bernhardt, akivel Wilde is egyébként nagyon jó barátságba kerül majd, Mark Twain, Lily Langtry, akkor egy nagyon híres színésznője, mindenki Szaronihoz megy, és Wilde is készített vele egy fotósorozatot. Azt szoktam mondani, hogy érdekes módon már életében peres eljárás alá kerül büntetőperei előtt, ugyanis ez lesz az első jogászoknak érdekes per, ugyanis ekkor a szerzői jogok nem terjednek ki a fotográfiákra, csak a térképekre, az irodalmi művekre és a zeneművekre. És egy cég, teljesen lényegtelen most, hogy milyen nevük, elkezdik sokszorosítani ezeket a litográfiákat, úgyhogy Szaroni beperli őket, és pontosan Wilde-nek ez a képe volt az, amit elkezdtek sorozatban gyártani. Egyébként Szaroni megnyeri a pert, ugyanis a legfelsőbb bíróság egészen ugye odáig elviszi az ügyet. Azt mondja, hogy valóban ezek olyan egyedi alkotások, és olyan művészeti tehetség kell hozzájuk, mint egy zeneműhöz vagy festményhez, hogy valóban megérdemlik azt, hogy szerzői védelem alá helyezzék őket. Nagyon jól sikerül ez az előadó körútja. Csináltam egy ilyen kis sort, hogy látszódjon egy ilyen időrendi vonalat, hogy esetleg könnyen megjegyezni az ő életének az alakulását. Ugye 54-ben megszületik, 78 az, amikor Oxfordban diplomát kap, és 82, amikor elkezdi amerikai körútját. Ezután még Franciaországba is ellátogat. Ott nagyon jól menedzseli magát szintén, hiszen Victor Hugo-tól kezdve Maupassant, vagy Toulouse-Lautrec, aki ekkor ugye egy szerencsétlen Moulin-Rouge-ban festegető piktor, azóta meg ugye mennyit élnek a festményei. Tehát mindenkivel találkozik, aki számít. Jó, igaz, Victor Hugo azt mondta, hogy olyan volt, mint egy asszonyság, aki ott beszélgetett neki el, és aludt közben még beszélt. De az a lényeg, hogy nagyon sok jó barátra tesz ő szert, ami még jól fog jönni neki. Ekkor találkozik én Sarah Bernhardt-nal is, aki ugye, ahogy mondtam, akkor egyik tényleg leghíresebb színésznő, tehát a mai színészen meg a sikerre, nem azt mondom, hogy sehol nincs ő hozzá, de az biztos, hogy az ő nevét mindenki ismerte ebben a korban. 1883-ban visszatér Angliába. Frank Miles nevű barátjával bérelnek ki egy lakást. Ő egy festő volt egyébként, és nagyon jó menedzsmentet készítenem magunknak ismét, ugyanis mindenféle kezdő színésznőt, meg színészt, meg előadót elhívnak magukhoz. Miles lerajzolja, meg lefestegeti őket, többek között Lily Langtry is illethíres. Wilde meg ugye beszél neki, verseket ír, és később nagyon sok kapcsolatra ebből tesz szert. Igen ám, de ugye édesanyja is folyamatosan
mondja neki, hogy de hát fiam, azért lassan nősülni kellene, illetve ő is talál egy olyan nőt, akit nagyon fog szeretni, és akkor itt érkeztünk el, ugye én a szerelmek jegyének neveztem el a dián. Mielőtt még a feleségre, aki középen látható, kitérnék, a két hölgyről is mondanék két mondatot. Florence Bacon itt a bal alsó sorban lévő képen. Ő Bram Stoker felesége lesz egyébként, ugye Bram Stoker a Dracula írója. Florence Baconban még Dublinban ismeri meg Wilde, és hatalmas szerelem volt. Nem tudni miért, de szakít egyébként vele, valószínűleg azért, mert Stoker jobb parti. Őnek egy nagyon jó köztisztviselői állása van, Wilde meg ilyen írogató akárki. Úgyhogy ez a hölgy bizony Bram Stokerhez megy hozzá. Egyébként nagyon jóban voltak azután is, tehát nagyon jó barátság volt a két férfi között ennek ellenére. A jobb szélső képen pedig a ezerszer említett Lily Langtry. Ő szintén azért szakít Wilde-dal, mert ott meg a Velszi herceg jobb parti, hát na, az biztos. Én ugye neki jó lord csapja a szelet, azért Langtry, mert félrevezető egyébként, de hát majd sem megoldják azt a vállást. Wilde-ot egyébként nagyon megviseli. Van neki egy Jelenleg című verse, ezt érdemes elolvasni, mert rendkívül mély érzéseket táplál ez iránt, a hölgy iránt. És akkor középen látható Constance Mary Lloyd, vagy Constance White, későbbi nevén Constance Holland, aki azt gondolom, hogy méltó társa volt Oscar Wilde-nak éveken át. Ez a hölgy egy ügyvédlánya, és egy ilyen partin ismerkednek meg azután több találkozó követi ezt. És igazából szerelem első látásra, hogy leírják a források. Egy nagyon okos nőről van szó. Én nem szeretem azt, amikor ugye én körülbelül 200 könyvet olvastam el évek alatt. Régebbi források olyan buta nőnek akarják beállítani, aki csak egy ilyen bábú volt. Az egyáltalán nem igaz. Újabb könyvekben megtalálhatóak azok, hogy egy nagyon intelligens nőről van szó, olaszul és franciául beszél, illetve nem csak, hogy szerkeszti Wilde cikkeit és versét is átnézi, hanem saját mesekönyvet is ír. Illetve Wilde ő a Divatreform Társaságnak az elnöke. Hát erre azért van szükség, mert nem tudom, aki tanulmányozta a divatot, ugye a nőket ebbe a borzalmas harcsontos fűzőbe kötik húsba, erre majd lesz szó még, miért volt erre szükség. És például ő az, akinek a társasága azt mondja, hogy ez nem csak egészségtelen, de butaság is. Jó, nem ugrunk, de. És akkor 1884-ben házasság köttetik, május 29, amit lassan két fiú követ, Cyril és Vivian, 1885-ben és 86-ban. Wilde nagyon szereti a gyerekeit. Vivian Hollandnak a könyvét érdemes elolvasni. Egyszerűen az a rajongása, hogy az édesapjáról ír, nem igazán ezt a szokványos 19. századi apa figurát hozza elénk. Ugye ebben az időben a gyerekek nem is tegezhetik a szüleiket, meg nagyon hivatalosak. Ez az ember leült velük játszani, fetrenget velük a földön. Tehát tényleg így kell elképzelni. Utalni fogok az 1997-es Brian Gilbert filmre. Aki nem látta, tényleg nézze meg. Wilde vagy Oscar Wilde szerelmei néven érhető el. Fantasztikusan jól ábrázolja azt a viszonyt, ahogy a gyerekével bánt, ugye itt talán a képeken látható Cyril és Vivian. Hát mivel családapa, ezért muszáj pénzt keresni, bár Constance-nak van egy jó kis öröksége, de azért azt is felélnék elég hamar, úgyhogy sok mindennel foglalkozik. Értekezéseket ír, elbeszéléseket, ugye ahogy mondtam, divatreformokat fogalmaz meg, lakberendezésről ír, kritikákat ír, és ami nekem a kedvencem mesekönyveket is. Hoppá. Elnézést. Nekem a mesekönyvei a kedvenceim. Ha tehetem, évente egyszer elolvasok legalább egyet belőlük, vagy a Boldog herceget, vagy a Csalogány és a rózsát. Boldog herceg és a Gránátalmaház című köteteiben nem csak, sőt, nem egyáltalán nem gyerekeknek, hanem szerintem itt a felnőtteknek szólnak ezek a mesék. És akkor itt én nagyon röviden írtam le tényleg a munkásságát, ugyanis ahol szó van, ott lesz még róla szó, ahol érdemes. Csak nézzük egy időt, hogy hol járunk. Elbeszélésekben is tényleg néhányat soroltam fel. Nagyon érdekesek, nagyon hol viccesek, sőt általában viccesek is, meg megbotránkoztatóak is. Nagyon jó olvasmányok.
Ugye Vágy azok közé, a szerzők közé tartozik, akiket ma is tudunk olvasni, ugye valljuk be, de rengeteg író rendkívül unalmas, vagy legalábbis már nem értjük. Ő meghaladja a korát, és a mai korban is nagyon jól érthető és élvezhető. Cikkei, tanulmányai is nagyon jók. Volt olyan idézet, hogy egyszerűen nem akartam kitenni, mert van egy ilyen viktoriánus oldal nevű kis csapat, amit én megalapítottam a Facebookon, és nem mertem kitenni, mert mondom, nehogy a mai kor, vagy a mai politikai, illetve társadalmi helyzetre valaki asszociáljon belőle, mert nagyon hasonló, érdekes módon, pedig az Anglia, most már Magyarországon vagyunk. Egyetlen egy, illetve két művére hívom fel a figyelmet, az egyik a Dorian Gray arcképe, tehát emellett nem mehetek el. Igazából egyetlen regénye, amit biztos, hogy ő írt, a másik az itt a Lenti Teleni, amiről szintén 2 mondatban beszélnék. Igazából egy fogadás eredménye ez a regény. Nagyon érdekes a története. Sir Arthur Conan Doyle, a Sherlock Holmes történetek írója, és Vágy egy ebédjéből születik meg. Egy újságszerkesztő, a Lipinskott magazinról van szó, aminek a következő dián látható majd a borítója. Igazából felkéri őket, hogy írjanak valamit az újságban, és folytatásokban ez megjelenne. Doyle nagyon el van keseredve, mivel a 4-ek jele nem igazán hoz neki semmilyen sikert, és igazából Oscar Wilde az, aki azt mondja, hogy írja el tovább, és ez az, aminekből végül 3 regény és 56 Sherlock Holmes novella születik. Wilde pedig szintén fogadásból írja, állítása szerint pár este alatt dobta össze. Hát, hogyha ez így van, akkor valóban kivételes zsenialitása volt. Ugye Nádasdy Ádám fogalmazta azt meg, hogy csak a fele annyi zsenialitása lenne, mint Wilde-nak, akkor büszke lenne magára. Annyi bizonyos, hogy tényleg kivételes ez a regény. Nem fogom elmondani végig, hiszen aki olvasta, az tudja, hogy miről szól, aki nem, az meg olvassa el. Igazából elég botrányos témákat feszeget, nyíltan, nem nyíltan. Egy szép fiatalemberről szól, Dorian Grayről, aki vidékről felkerül a városba, és megismerkedik egy Basil Hallward nevű festővel, aki őről készít egy portrét. Ezt ő megmutatja Lord Henry Wotton nevű arisztokrat barátjának, aki nagyon jó barátságba kerül Doriannel, de igazából rossz hatással van rá, azt tudjuk mondani. És a végén már Dorian azt kívánja, hogy bárcsak ez a festmény öregedne meg, és az ő lelke, illetve a külseje maradna szép és fiatal. Hát igazából eladja a lelkét az ördögnek, azt mondhatnánk, és a kívánság az valóra is válik. Ez a festmény egyre jobban csúnyul és öregszik, ő pedig ugyanolyan marad. De többen nem mondok tényleg, hiszen aki ismeri, az úgy is tudja, hogy lesz a vége. Illetve ugye vígjátékok és drámák, róluk csak annyit, hogy ezek azok, amikkel Oscar Wilde híressé válik, és nem csak híressé, hanem gazdaggá is. Azért 1880-as évek végéig valljuk azért pénzszűkébe szenvednek, mindig, hogy azért ki kell centízniük a költségvetésüket, viszont a Bunbury, a Lady Windermere egyezője, a Jelentéktelen asszony és az Eszményi férj nevű 4 vígjátéka az, ami igazából az angol társaság kedvencévé teszi őt. Tehát amíg nem ér el Shaw, William Butler Yeats, azt Wilde eléri életében is. Egy ír drámaíró, aki nagyon szeretnek az angolok, és a Salomét pedig, hát egy ilyen, tehát beleírtam, de ugye egy kabuktojás, ugyanis ez egy dráma, illetve ez az, ami nem jelenhet meg Angliában, mert túl sikamlós, hát van benne minden, vérfertőzés, szodómia, zsidó kérdés, amit ugye nem tud vállalni az angol kormány. Egyébként is bibliai szereplők vannak benne, és van egy ilyen törvény, ami bojkottálja a bibliai szereplőknek ilyen szinten mutogatását a színpadon, úgyhogy Franciaországban Sarah Bernhardt fogja eljátszani egyébként Salomét 1892-ben, majd pedig Richard Strauss fog operát készíteni belőle, és francia nyelven írja meg, és ezt fordítja majd le Lord Alfred Douglas. A Teleni pedig itt még azért állunk meg, mert ez az a regény, amit nem tudunk, hogy ő írta teljes mértékben. Az utóbbi néhány évben megjelent ugyan az ő neve alatt, magyarul is így olvasható. Annyi bizonyos, hogy a nagy részét ő írja. Ez abban a korban anonim módon jelenhet meg, hiszen nyíltan egy ilyen igényes homoszexuális pornográf könyvnek nevezhetnénk, de egyébként az ő igényes és intelligens stílusa ezen is átsugároz. Ezekre csak néhány képet.
itt van fent az a bizonyos Lipinskott magazinnak az a száma, mellette a legutóbbi Dorian Gray filmváltozat Oliver Parker rendezésében, Ben Barsnak a főszereplésével. Nagyon élvezetes és nagyon jó, tehát aki nem látta, az tényleg nézze meg. És akkor lent látható még néhány műve. A Salomét azért emeltem ki, mert ugye Al Pacino őt elsősorban színészként ismerjük. Hát ő az utóbbi években nagyon belevetette magát ebbe. És ez a Salomé című, White Salomé című filmje, ez igazából egy ilyen katyvasz, mert dráma is, egy ilyen életrajzi film, ugyanis bemutatja minden helyszínét Wilde életének, illetve a színdarabnak a készítését is, valamint a színdarab előadásairól is láthatunk képeket és felvételeket. A főszerepben egyébként Jessica Chastain, hát őt rendkívül sok filmben látjuk, Al Pacino volt az, aki őt felfedezi, most például a Bíborhegyben vagy a Mentőexpedícióban is egyébként ő volt benne. Igazad, csak mellékszerepe van. És akkor itt jön az a fordulat, amiről mindenképpen beszélni kell róla. Ugye itt már megint a források katyvaszába kerültem évek alatt. Nagyon szerettem azt, amikor a régi források úgy szerették beállítani, hogy neki Robert Ross volt az első szerelme, ez nem így van. Neki fiatal korától kezdve vannak férfi szerelmei. Valóban a legjelentősebbek egyike az Robert Ross volt, akinek itt látható a képe, őt a bajuszos úriember itt a alsó sarokban. Robert Ross Wilde-nak a legjobb barátja, életében és halálában is. Azt kell mondani, hogy az ő tevékenysége, amit Wilde életének és életművének megtartásáért tesz, az felülmúlhatatlan. Nem véletlen, hogy alapítványt is neveztek el róla. Nagyon sikeres üzletember lett Amerikában, több alapítványt is üzemeltet, de egyen neveznek el róla. Ő gyűjti össze Wilde összes megjelent könyvét, és a gyerekeit is támogatja, nagyon jó barátságban van két fiával élete végéig. És a John Gray-t és Ernest Dawsont azért említem meg, a Dawson ott fent van, John Gray pedig itt a Dorian Gray mellett. Igazából ők ilyen jelentős szerelmeknek tekinthetők. John Gray nem véletlenül van a Dorian Gray mellett, hiszen valószínűleg ő volt az a fiatalember, akiről mintázta Dorian Gray-t Oscar Wilde. Ugye a Gray név az evidens, a Dorian az pedig görög eredetű. A görög mítoszokban nevezték, illetve a görög hagyományokban nevezték így azokat a férfiakat, akiket férfiak szerettek. És akkor ugye már a görögöknél tartunk, itt jön be az a bizonyos görög vonal, amiről feltétlenül beszélni kell. Ugye az erotika az a görögöknél rendkívül színesen jelenik meg, és rendkívül nyíltan. Tehát bárki néz vázaképet, meg falfestményeket, hát nem finomkodnak. Próbáltam finomabb szobrokat és festményeket választani, vagy freskókat. Nehéz volt, bevallom őszintén. Úgyhogy ők nagyon nyíltan mutattam meg mindent. Ezt a könyvet szeretettel ajánlom, illetve Kenneth G. Dovernek a Görög homoszexualitás című könyvét, ez magyarul is megjelent, illetve a diális szereplő Németh György professzor úrnak a munkáit. Tehát, hogyha van ókor történész, aki legismertebb hazánkban az a Németh professzor úr, és az ő meghatározása szerint a görögöknél létezik egy gazdasági homoszexualitás is, amit ő is majd tovább visz. Az gazdaságnak azért nevezhetném, mert ugye ebben a korban mindenkinek volt egy bizonyos földje, Görögország ugye szigetország, tehát nem terjeszkedhet, meg nem is egy harcos nép, nem a Spárta az egy dolog, de ugye egy városállam, többi görög városállamra annyira nem jellemző, hogy terjeszkedne, és hogyha sok gyereke született valakinek, hát akkor a föld aprózódik. A szexualitás meg van, illetve kell is, a prostitúcióról annyit, hogy ugye léteznek nő és férfi prostituáltak. Nagyon érdekes a megítélésük, amíg egy nő a legmagasabb szintekig eljuthat, ugye ismerjük a hetérákat, akik nagyon művelt és okos nők voltak, de a Periklész volt az, aki ugye egy ilyen hölgyet el is vett, mondjuk nem is megrökönyödésre, de a férfi prostituáltakat egyébként semmiben nem nézik, tehát választójogunk nincsen. Viszont a szegényebbek számára a prostitúció nem igazán jelent kiutat, hát most nem bírja megfizetni. Tehát Eszenyi Miklós volt az, aki nekem a könyvemnél rengeteget segített a tanácsaival, ugye a Férfi a nő a nővel című könyvnek a szerzője, és mondta, hogy nagyon fontos, hogy mondjam el, hogy ez csak a gazdagok számára jelent utat.
mert mondta, hogy ezt tényleg ne felejtsük el. Házasságtörés meg hát igazából könnyen intézik a görögök is, tehát úgy, mint a zsidók, megkövezés. És innentől kezdve azt mondhatjuk, hogy nem is jut más kiút, mint szabadok egymás közötti szerelme, illetve, amit középen van a dián, igazából annyira elzárt világ, a férfiak és a nők világa, hogy nem is csodálkozhatunk ezen. Tehát egy nőnek, hogyha nem volt gazdag, nem volt művelt család, akkor ott maradt, ott élt, a kis rabszolgák közt, meg a szolgák közt, a család mellett, egy férfi meg szavaz, színházba jár, tehát nyilván őt nem fogják lekötni egy idő után a rabszolgák ügyes-bajos dolgai, meg a gyerekek közüli ramazulik, és igazából a nőnek sem lesz sok beszélgetni valója a férjével. És ami még érdekes oldala a dolognak, professzor úr is említi, hogy beavatási jellege is van ennek, hiszen ezek a kapcsolatok teljesen szokványosak, sőt azt mondhatnánk, hogy szinte kötelezőek voltak az ókorban. Rendszerint egy fiatalabb és egy idősebb férfi között. Tehát egy 10 éves fiút kell elképzelni, és egy ilyen 30-40 éves férfit. Ugye ebben az időben nem élnek 80 évig általában az emberek. És ennek volt egy rítusa. Ez egy hatalmas megtiszteltetés volt egyébként, hogyha valakit így elszöktettek. Tehát a családos csak látszólagosan tiltakozik, és volt egy ilyen szertartási menete, hogy vinni kellett egy kakas, meg egy kutyát, meg egy kubát, illetve egy köpenyt, és ők elmentek vadászgatni hónapokig, és utána pedig vissza kellett térni a fiúnak a családjába. De nyilván volt, aki nem tért vissza. Itt ezeken a képeken is látható pedig, amire majd nem a következő, hanem az azutáni dián lesz példa, hogy a mitológia is nagyon erősen alapot kínál ennek. Mert előtte a plátóni filozófiát helyeztem be. Igazából ez az a filozófia, amit a viktoriánus korban teljesen átvesznek. A 18. század végig Arisztotelész a fő tananyag, viszont változik, és Platónnak a Lakoma című munkája lesz a fő tananyaga ezekben az iskolákban. És aki elolvassa a Lakomát, vagy a Phaedruszt, hát feketén-fehérren minden ott van benne. Ugye ezt az idézetet tettem, nem tudom mennyire látszik. Ennyit mond Platón egyébként, hogy lelki szellemi teljesség két ember közt, és mivel szellemi partner kapcsolat jobbára csak férfiak közt alakulhat ki, éppen ezért teljes értékű emberi viszony is csak férfiak egymás közötti szerelmében valósulhat meg. Tehát innentől kezdve nincs mit beszélni, nagyon vicces, hogy próbálják a tanárok ezt elkendőzni, meg hogy ne fordítsák le, de hát aki valamit is tud görögül, az el tudja olvasni és tudja, miről van szó. Ugye itt Platónnál, és itt a szépség keresését kell megemlíteni, és ez az a nagy különbség, ami az esztéták között jelen lesz a viktoriánus korban, és valaki megállít, de azt mondja, hogy érzelmi, ugye plátói szerelem, ebből jön a szó, tehát hogy érzelmi kapcsolat, meg ilyen vágyódás, mások meg azt mondják, hogy nem, át kell menni a fizikai kontaktusba is. Ugye a szépség fogalmából nagyon sokat merítenek az esztéták, Oscar Wilde az egyik leghíresebb esztéta ebben a korban, de a dekadensek, illetve a francia film de Siècle-nek a tagjai is ezt veszik alapul, hiszen a szépség keresése és megértése lesz ennek a kornak a legfontosabb filozófiai irányzata. És akkor jönnek a mitológiai alapok. Hát nem csak nők és férfiak szerelméről tudunk, hát elég, hogyha a Ganymedes eposzra gondolunk, itt egyébként pont Michelangelo ábrázolását láthatjuk, de erről is egy előadás lenne tartva, hogy hány festő, szobrász munkáiban köszön vissza az Zeusz és Ganymedes kapcsolat. Hogy az Zeuszról tudjuk, hogy eléggé nagy kujon volt, mindenféle nőkkel, nimfákkal, mindenkivel összeszűrte a levet, de hát Ganymedes az fiú volt, egy nagyon szép fiatalember, akit ő sasképében ragad el és visz az Olymposzra, hogy pohármunkává tegye. Úgyhogy Robert Graves, aki a másik leghíresebb ókorkutató, azt mondja, hogy annyira nagy népszerűsége, hogy vallási alapon kezd igazolni a fiúk iránt érzett vágyat, és ehhez jön majd még a középkorban a Szent Sebestyén eposz, ugye ő egy szent volt, akit a homoszexuálisok védőszentjének is neveznek, meg egyébként már találkozunk vele vágy nevében is. És akkor itt néhány név, ugye Achilleus és Patroklos, vagy Apollón és Kridiász, és sorolhatnánk a párosokat. Maga Platón és egyébként Szókratész is azt mondja, hogy ez a legjobb hadsereg, ahol a katonák egymás szeretői, mert akkor nem fognak elfutni az ellenség elől, mert ugye a szerelme előtt gyáva nem fog elfutni senki.
És ugye a női rész, ugye Szafó, szintén nem kell őt bemutatni. Igen, és ez pedig a női rész ábrázolás, ugye itt Ovidiusnak egy idézete látható, ugye a római mitológia teljesen átveszi a görögöt, tehát igazából a neveket cseréli, én úgy szoktam mondani. És igazából ez leírja, hogy elragadja Jupiter a női részt. És akkor egy ilyen két mondat, ugye nem csak Plátón, meg Arisztotelész és Szókratész, hanem sorolnánk a nagyobb neveket, Euripides, Hérodotosz, Tükididész, és mind ismertek erről, hogy férfiak iránt éreztek szerelmet, de ugye a Lenti képen a Nagy Sándor című filmből látható egy részlet, ugye Nagy Sándort is ide sorolhatjuk, tehát nem meglepő. És akkor erre tényleg csak azért tettem rá a fogalmakat, hogy valaki erről olvas. Nagyon sok ilyen fogalmat átvesznek a viktoriánus korban. Ugye egy pederasztiának találtam én is nagyon sok forrásban, tehát nem szodómián mondott pederasztiát. Igazából férfiak közötti szerelmi baráti kapcsolatot jelent, és ez az eromenos és erasztész szavak fognak mindig ismétlődni. Igazából az eromenos az, aki beleszeret valakibe, és az erasztész ő a szerető, az aktív, a szerelmes fél. És ugye vannak még ilyen szavak, hogy afrodízia, fília, ezek egyébként a fent látható Michel Foucault, azt hiszem a 20. század egyik legnagyobb filozófusáról van szó. A Szexualitás története című munkájában gyönyörűen levezeti, hogy hogyan megy át a görög szerelem a 18. századi német esztétikán, amit Joachim Winckelmannnak köszönhetünk szépen az angol és a francia esztétikába. Na és akkor, hogy most már tényleg a korunkban legyünk, viktoriánus korról néhány mondat, amikor kutattam, rendkívül megdöbbentett az ambivalencia, ami ezt a kort jellemző, hogy 1837-től 1901-ig uralkodik Viktória királynő, a mostani második Erzsébeten kívül a leghosszabb uralkodó angol király, illetve királynő. Kívülről nagyon szép és modern ez a kor, ugye Anglia ekkor válik hatalmas gyarmatbirodalommá, London lakossága 6 millió fő lesz néhány év alatt 1,5 millióról. A vasúthálózatot építenek, ugye az ipari forradalomra emlékszünk, Stevenson, meg mindenféle gőzgép, gőzhajó, a vasúthálózat feldúzzad az utak, és ugye találmányokat is feltalálnak, igen ám, de emellett hatalmas a kontraszt. Nyomonegyedek árasztják el Angliát, ópiumbarlangok jönnek létre, Sherlock Holmes történetekben kiválóan be van ez mutatva, de elég csak Dickens-t olvasni, aki a dologházak ellen folyamatosan ágál, illetve a nyomonegyedek létezése ellen. És nagyon érdekes, hogy ugye a vallás viszonya, ugye a moralitás és az erkölcs, amit Albert herceg, itt lent láthatók, ugye Viktória királynővel, a feleségével, mindenek felé helyez. Na most soha szerintem Angliában ennyi spiritista, meg mindenféle ilyen szekta jobb hiány nem alakul, mint itt. Nagyon sok híres személyiség is tagja, például Yeats közé tartozott, ugye ő is Nobel-díjas drámaíró, vagy például fia halál után Sir Arthur Conan Doyle is egyre inkább a spiritizmus felé fordul. És ugye, ahogy látszanak ezeken a képeken, ugye gyönyörűek ezek a ruhák, nagyon szépek a házak, a higiénia mindenek felett, ennyi vegyszert életükben nem adtak el Angliában, mint most, illetve ennyire sosem volt fontos az, hogy szépek legyünk, tiszták legyünk, és ugyanezt akarják átvetíteni a lélekbe is. Tehát aki szép kívül és tiszta, ugye ezt a lelki tisztaságot kell mutatni, és éppen ezért nagyon fontos, hogy erre semmilyen ford ne essék. Hát pedig esik bőven, ugye a nőket ilyen szűzies, szép, finom, törékeny hölgyeknek ábrázolják, majd lesz mindjárt egy festmény. Ezzel szemben ugye irányzik a prostitúció, ahogy elmondtam, és a bordélyházak, és olyannyira, hogy 1857-ben az angol parlament megszavazza az első obscenitás ellenes törvényt, ami igazából erről szól, hogy nem szabad ugye mutogatni magát senkinek, meg pornográf művek ne jelenjenek, meg stb. Hát, ahogy látszik, egy következő szabály követi ezt 1868-ban, ugyanis annyira nem tudják elejét venni ennek, hogy az égbe szöknek az erotikus tárgyaknak az árai. Itt ugye a lenti fotón például egy ilyen képeslapot találtam, de hát elég, hogyha valaki csak a Google-ba beírja, szóval több száz fog kijönni. És itt látható az a festmény, amiről beszéltem, ugye a már említett John Ruskin mondja ki a Királynők kertjéről című eszéjében,
milyen az ideális nő. Ugye ő családi oltalmazó, férjének és családjának a szentje, egy ilyen angyal, vagy királynő. Ezzel szemben a lenti képen látható, hogy ismét több száz festményt tudtam volna hozni, még a következő dián is lesz. Ennyi démoni fennfatál, ugye ez a végzet asszonya. Nő alak, mint Delila például, vagy Salomé, nem jelenik meg soha, vagy Léda, ugye Adi verseiből teljesen átveszi ezt a vérszívó, meg démoni nő figurát, vagy Sphinxek, ugye a vámpír, aki ugye ekkor jelenik meg, átveszik ugye a szláv mitológiából, vagy a Bonotelmi Oféliák Shakespeare után. Tehát ezek a nők ilyen misztikus és erotikus nőalakok is egyszerre. És éppen ezért virágzik ugye a bukott nő eszménye, Gustave Moreau, francia festő, de nem akartam megkerülni, illetve mellette Aubrey Brenzinek látható az egyik grafikája, a dekadáns művészet nagyon fiatalán elhunyt alakja, tehát 30 évesen volt, mikor elhunyt. Ő készített Vágy Szaloméjához grafikákat, és az Uráni csoportnak is tagja, a plakátkészítő és illusztrátor is egyben, illetve a vámpírok, amire már ugye utaltam. És akkor most jön az, ami jogászként nagyon érdekes volt számomra, és sajnos nem kutatták még hazánkban. Ugye a homoszexualitás jogi szabályozása, amiről beszélni kell. Igazából jogi szabályozás azért 1533, mert vannak források előtte is, tehát én találtam a 12. századból, 10. századból is eljárásféléket, de ezek ugye ilyen kolostorokban, meg iskolákban zajlanak le, ugye és nincsen a szodómiát tiltó törvény, ugye akkor még így nevezik. Azt nem mondtam, hogy egy homoszexualitás szót azt majd Kármária Benker vagy Kerdeli Károly, osztrák-magyar író találja fel, alkotja meg, de igazából ezt a kifejezést a 20. századtól használjuk. Graf Febing és Ulrix veszik át egyébként, és innen terjed el. Tehát ezt a szót ugye nem használjuk, a Bagöli néven találtam a forrásokban erre utaló hagyományokat, és 8. Henrik az, aki egy törvényt hoz erről, ez a Bagöli Act. Amennyire kikapós, hogy a 8. Henrik nem volt a hűség mintaképen, ezért is furcsa, hogy egy ilyen törvényt meghozatott, de hát nyilván ennek politikai oka van. Ugyanis nagyon súlyos büntetés, hát a legsúlyosabbat szabja ki jogászként, ugye úgy mondjuk, hogy fej- és jószágvesztés. Tehát halál, kötélátai halállal rendeli büntetni ennek a cselekménynek az elkövetőit, illetve a vagyonokat elkobozza. Nagyon sok emberrel történik ez, ugye most nincs időm erről beszélni, ez egy másik előadás lehetne, itt fent látható Atreus püspöknek igazából kivégzése, illetve a proktorái. Őket biztosan politikai okokból végezték ki, földbirtokosokkal nem egyeztek, és nagyon jól jött ez a törvényi szakasz, hogy őket elítéljék és a birtokait elvegyék. 1828 sem hoz igazából nagy változást, Henrik lánya Erzsébet sem foglalkozik ezzel, meg utána sem, és ahogy mondtam, 1828-ban sem történik érdemi változás. 1861, tehát bődületes, ugye több évszázadról beszélünk, amikor is 10 évtől életfogytig tartó szabadságvesztéssel rendelik büntetni. Ez is egy érdekes. Illetve az is érdekes, hogy ugye a büntetés, tehát a bűncselekménynek a köréről nem szóltam, annyira abszurd, hogy nem csak azonos neműek közötti kapcsolatot büntet, meg hát ugye ma bestialitásnak neveznénk, ugye azt, amikor állattal közösül valaki, hanem a heteroszexuális kapcsolatokat is, ugye hát amíg nem a megfelelő pozitúrában történik, az is ide tartozik. Ugye láthatók itt az elnevezések, és akkor 1885, amely a Criminal Law Amendmenteknek a megalkotásának éve, egy Henry Labouchere nevű miniszter volt az, aki ezt felvetette, hogy kellene egy ilyen szakasz, azért nevezik Labouchere-nek is a források. 11. szakasz, ezt én csak a zsarolók szakaszának találtam, sajnos nincs itt kolléganőm, aki megerősíthetne, és vele írtunk most nemrég egy cikket a viktoriánus korban elkövetett homoszexuálisokkal szemben elkövetett zsarolásokról. Igazából ez az, ami kiváló táptalajt ad más bűncselekmények elkövetéséhez, tehát kb. Semmire se jó, csak erre. Ugyanis rendkívül tág, tehát borzasztó, ugye már eleve abszurd ezt büntetni, de tovább megyek, például az is ugye benne van, tehát a szöveg így szól, hogy nyilvános, illetve privát helyen történő befejezett cselekmény, vagy erre való felhívás.
ez is egy abszurd dolog, hogy nem különböztetjük meg a felhívást a befejezett cselekménytől, ugye ezt ma már nem lehetne követni. Illetve nagyon érdekes, ugye, hogy a nőkről például szót sejt, nem mint hogy ez baj lenne, de Viktória királynő el sem tudja ezt képzelni egyébként, hogy ilyen kapcsolatok létezhetnek, úgyhogy mindig csak férfiak ellen fognak eljárásokat indítani. És ez 2 év fegyház és kényszermunka lesz ennek a büntetése. Ami azért nagyon abszurd, mert semmiképp sem akartam kihagyni, hogy itt a francia kriminálkódot, vagy akármelyik törvényt idehozhattam volna Nyugat-Európából, sehol nincsen ilyen büntetése. És ugye itt van a mi Csemegi kódexünk, az 1878. 5. törvénycikk, ami mit mond, hogy ez egy évig terjedő szabadságvesztéssel büntetendő, ami fogház. Ugye a fegyház és fogház között van egy óriási fokozat, és 2 év és 1 év. Tehát rendkívüli módon különbözik. És Guti Soma, ő a kor egyik híres ügyvédje volt, 1908-ban írja meg Tuzár detektív naplója című munkáját, amelyben azt írja, hogy tudomása szerint egyetlen egyszer sem alkalmazzák ezt a szakaszt. Tehát csak ennyire volt komolyan véve a hazánkban ez, szemben Angliával, ahol következő dián lesz, vagy azután következő, már nem tudom, hogy hány ezer férfit ítélnek el emiatt cselekmény miatt.